Nehez. Én halljak meg. Figyelj, halljak meg, hanem kell hányok meg. Gesző gyomor. De állj oda a fajtóhoz. Én nem félem be senki. Ide hányok vele. Oda vele. A vécébe. Fáj fel. Kiállni, jobban leszel. Állj az ajtóhoz, Geci. Nem jön be senki. Nyújjál törködre. Azaz, bácsi. Azaz. Tudta az első kiányút. Fúj, de meg nem esett. De mesélj róla a szendvicsét. Nem most ez jó? Ó, bátyuk. Az ugorkos havanyú volt. Bebaszta a gyomra, Matthias. Az ugorka. Nem volt bácsi, megint egy parkaulát, sima kaulát, és az helyre volt. Jó bács, bebaszta az savanyú szarság. Úgy felkavarta a gyomra, Matthias, hogy